Kapd el a lábát. Na jó, akkor majd a startra. Gyere. Jó. Akkor jó, majd levegőt szívni. Felkészülni. 3, 2, 1, start! Meg kell kerülni a hordót. Megvan a győztes! A Pál utcai fiúk az első. 2, 1, start! Megy, és Bogárék nyertek, Bogáré és Zsiráf jutottak a döntővel. Tehát akkor a döntő következik, felkészülni, 3, 2, 1, start! A Pál utcai fiúk és az állatok. Azok is megkerülték, ez most nagyon-nagyon szoros, a Pál! És a Pál utcai fiúk. Nem lett semmi gond, ugye? László, Székely Vajhelyről, tőle jobb oldalra pedig Pálik László. Tehát itt a piros terepen akkor ugye a hordók átterekítettük az versenyt, megkérem a gyerekeket, hogy menjenek ki a pályáról. Köszönjük szépen. És akkor versenyzők, figyelem! Bíró, figyelem! Felkészülni! 3, 2, 1, start! A győztes Pálik László Gyergyó Miklós volt. Köszönjük szépen! Megvan a győztesünk, Jakab Zsolt Székelyvárhelyről. Ő a